Sziasztok! A mai nap egy húsmentes ételt fogok nektek megmutatni, ami egy cukkini, amit fölgöngyölök, méghozzá egy különleges töltelékkel, és egy nagyon finom, nagyon ízletes, sok fűszeres paradicsom szószban fogok megpárolni, méghozzá a sütőben. Úgyhogy aki nem szereti a zöldségeket, az se kapcsoljon el, az se ugorja át ezt a videót, mert hogy az is meg fogja nyalni, mint a 10 ujját, aki egyébként nem szereti a zöldségeket, vagy éppen húsimádó. Szóval onnan jött az ötlet, hogy mindig kísérletezek olyan ételeken, olyan zöldségételeken, amit tényleg még a nagy húskedvelők is előszeretettel kérnek vagy esznek. Na hát ez a receptem is ilyen. Első lépésként ugye szükség van zsenge cukkinire, illetve egy olyan szeletelőre, ami nagyon vékony szeletre vágja föl a cukkinit. Az a lényeg, hogy minél hosszabban tegyük ezt meg, ugyanis így lesz tölthető maga a cukkini szelet. Tehát ezeket föl fogom göngyölni, és már formájukkal is nagyon kívánatosak lesznek. Ha megvannak a szeletek, akkor pontosan az ilyen leeső részek lesznek, meg a nem tölthető részek lesznek azok, amik belekerülnek majd a töltelékbe. De nem a töltelékkel kezdem, hanem először a friss paradicsom szósszal. A paradicsomot, vagy a paradicsomlevet, ha esetleg az van nálatok mondjuk ilyen dobozos, keverjétek össze egy csomag ilyen olasz fűszerkeverékkel, ami ugye ez a világ fűszerei sorozatból valók, és hogyha kijöntöm ide a markomba, akkor ti is megláthatjátok, hogy rengeteg minőségi fűszer van összekeverve, méghozzá fokhagymával, aszalt paradicsommal, és még sok minden mással, és az a lényeg, hogy a paradicsommal összekeverve egy kis fölforrósított olívaolajba összepárolva iszonyatosan ízletes szószt fogtok tudni kapni percek alatt. Na, úgyhogy most fogom, és a csomag tartalmát összemixelem a friss paradicsommal. Ez az. Na, ha kész van, akkor mehet a serpenyőbe, és ugye a fűszerkeverék, amit használtam, az egy bazsalikomos pesto szósz voltak éppen, tehát csak a fűszerkeverék, és csak a paradicsom. Na, ez itt elkezd majd rotyogni, addig is foglalkozzunk a töltelékkel. Mi kell bele? Ugye mondtam ezeket a leeső részeket, amiket nem lehet használni, ezek mennek bele, a cukkininak ezen részei. Ami jön hozzá még, az 300 g főtt csicseri borsó. Ez adja meg ugye a sűrűségét a szósznak. Adok hozzá még egy 5-6 szál koriandert. Ami még fontos a koriander mellett, az a friss, nem túl erős chili. Ez is megy hozzá. Egy picit citromlé, hogy legyen valami sav. Pár csepp, vagy egy kis evőkanálnyi mustár. Összemixeljük. Szóval, hogyha belenéztek, akkor láthatjátok, hogy ez egy igen sűrű, és fűszeres, és egy ilyen tömény krém, de hát ugye erre van szükség. Na most ezt fogjuk betölteni, ezt fogjátok ti is majd tudni betölteni. Közben, ha rápillantotok a szószra, még egy ilyen kis rövid főzés idő alatt, amit mutattam az előbb az acskóban, benne van az rengeteg hozzáadott fűszer és zöldség, és az így bedagad, és egy ilyen sűrű szaftot ad. Hát ez isteni az olívaolajjal, már önmagában így megeszett tésztával, nagyon jó. Kirakom, mint a jóskártyát, és akkor most a cukkiniből fogok nektek jósolni, így online. Jó? Nagyon jó a jövő. Zöldségekkel, fűszerekkel teli. Azt látom, és ebből a labból kiindulva mindenkinek szerencséje lesz. Na, aki most néz, és itt van velünk. Jó, tehát akkor a só egyik részébe belehelyezzük. Így. És már mehet is. Szóval, ez nem kell, hogy belefőjön ugye ebbe a töltelék, vagy ebbe a szószba, amit az előbb mutattam, hanem miután fölgöngyöljük, ez a látványt fogja majd mutatni, illetve látványt fogja majd kiegészíteni, hogy jó lesz ránézni az ételre, és igazából beletesszük ebbe a forró szószba a fölgöngyölt cukkiniket, és beteszem a sütőbe grillezős funkcióra, méghozzá azért, hogy egyből hirtelen fölülről érje egy nagy hő, és egy kicsit roppanósra piruljon a cukkini felső része. Oké, akkor jöhet a göngyölés. Pont a másik felére kellett volna tenni ezt a tölteléket, ugye Lázár, hát ide így, de mindegy. A lényeg, hogy
így föl kell göngyölni. Hát ezzel így azért elleszek egy darabig, mire az összeset föl tekerem, úgyhogy jöjjön egy kis zene, mondjuk akár lehet a csavart fel a szőnyeget, vagy csavart fel a cukkinit. Na és akkor miután mindegyik fel van göngyölve, akkor természetesen úgy kell belerakni a szószba, hogy ez az alsó része legyen, ahol összehajlik, alul. Így. És ez is egy szép játék, hogy körbe rakjátok. És akkor az idő elteltével, tadám! Mondtam, hogy a húsimádók is meg fogják kívánni ezt a zöldséges ételt. Na, akkor jöjjön az evés, hát mondjuk így azért ne kapjatok rá hirtelen, de kiveszek egyet ebbe a kis tálkába, hogy mégis, hogy milyen, hogy nézzétek meg, tehát a szósz az még tovább sűrűsödik, oda néz, és az egész egy ilyen sűrű ízkavalkád lesz. És akkor ezt, hát jó, várjatok vele, amíg egy kicsit kihűl, de tegyetek mellé rendes szószt, így, ugye ebben már belefolyik az a kis fűszeres töltelék, amivel ugye betöltöttük a cukkinit, azt is mellé. Én még ilyenkor mindenféleképpen javaslok rá ebből a nem túl erős csiliből még egy-két szeletkét, egy kis friss koriandert, így, és indulhat a móka. Jó étvágyat, próbáljátok ki ezt a receptemet is, és higgyétek el, nem kell mindig hús.